Újpesti hídró. Megyünk római partra. Lehet, hogy az volt a Kossuth nyomda csónakháza. A Pilisvörösvári vasútvonal. Hoppá! Ennyi maradt belőle? Csoda, hogy megmaradt, mert akkor nincs kiégetve, gondolom. A könyv és kalapácsok őse. Ezüstből készült betű. Itt egy keréknek a felfüggesztése. Ez Aquincum. Óbudai része. És most itt vagyunk, Aquincum északi részén. Most itt vagyunk, valahol. Itt a vízvezeték követi a Szentendrei utat. Még most is látogatható. Ez kísértetiesen hasonlít a kínai agyagszobrokra, csak ez kőből van kifaragva. Itt van fönn a sarokba szőny, és itt Budapest. Ki tett hozzá? Hozzá kell érinteni. Dunaújváros. Duna mellett vezetett minden út annak idején. Itt sokkal jobban látható, hogy hol találtak római kori emlékeket. Igen, ez gyereknek van. Érdekes játék. Nem kell. Jó játék. Ami ott oldalt van, szerintem azt kell megkeresni. Most berendezi a konyhát. A szobát. A másik kerülésben szerintem. Úgy, azaz, és most ki tudod választani a késeket. Azaz. Itt kell öltöztetni egy római kori nőt. Inkább ruháznám.
ilyen nyomorban. De nem is. Húzd, gyárt. Próbálj előre menni, hogy hátul, azt is veszi. Ha előre lesz, meg hátul, azt is veszi. Így kell összerakni egy eltört tányért. Akinek rengeteg ideje van, akár este 6-ig itt maradhat, az kirakhatja ezt a mozaikot is. Ott vannak a kis mozaik kockák. Megjött a segítség. Mindjárt összeveszi akkor. Már csak ragasztó kell. Szellemes megoldás. Egy emelettel feljebb. Itt az orgona rekonstrukciója. Na itt van egy hasonló tál, amit összerakott a Dinci. Ezek eredeti üvegtárgyak. De a bronz is kedvenc építő anyaguk volt. Hasonlót, de szebbet láttunk a Nemzeti Múzeumban. Ezt a delfint is csak az készíthette, aki látta a tengert és a delfineket. Itt egy villa mozaik padlója. És itt látható a mennyezetdíszítés freskó. Ez a helytartói palota rekonstrukciója, és itt a alaprajza. Egy rekonstruált római villa. Mióta itt jártam, nagyságrendileg körülbelül kétharmadával megnövelték a feltárt területet. Ez? Fantasztikus. Ez az, hogy ebbe belenézel és így nézel körbe, úgy látod, mint amikor a római időben lennél. Én is elnézhetem. Hogy a viharban nem? Várjál, csak fel kell gyemegyel. És csinálta végig a Dinci. A jól végzett munka után. Kicsit lemaradva a papa is.
ezek próbálnak. És akkor ezek ilyen szivacs napodatok voltak. A vízbe megmostam, és utána kentem a fenekét. Aztán visszatettem a vízbe. Itt egy római konyha. Itt vannak a fekvőhelyek. Fiók, ágya, és ott az éljedény. A parazsat itt égették, és így melegítették a szobákat. Ez egy két ágyas szoba. Búcsúzunk a római villától. Kihozták a mennyasszonyt a kövek közé fotózni. Ez a régi múzeum épülete, ami most zárva, máshol van a bejárat. Körülbelül ettől Balkész felé volt. Itt rekonstruálták, hogy hogy nézett ki teljes magasságban az épület. És annak a belseje. Ez volt annak idején a Pók utca. Nagyon sokszor jöttünk be az esti órákban gyalog, de többnyire motorkerékpárral. De ezek miatt kell majd mobilgátat építeni. Van egy olyan érzésem, hogy ez volt a Micsónak házi. Elcsigázva. Gyanús nekem, hogy ez volt a Kossuth nyomda üdülője. Lebontott épületekkel. És az meg a csónakház háta, ugye? Nem. Igen, oda Na, kis állatkert. Állatpark a Népszigeten. Thank you.
Árvíz maradványa. Elcsigázva a buszom, de most már hazamenni. Utolsó méterek.